A magyar nép sokféle ünnepét, nemzeti egyházi, családi ünnepeinket is végigkísérik az alkalomhoz illő ételek, melyek a családok nagy részében elmaradhatatlan kísérői az ünnepi alkalmaknak. Így az édes és fűszerektől illatos mézes kalács és a mézes figurák is hozzátartoznak a karácsony hangulatához. Bejöttünk, nagy tisztelettel ural, köszönjünk egymásnak, jó? Szépen hangban nem kell kiabálni. Áldás! Nagy szeretettel köszöntelek benneteket. Külön köszöntöm nagy tisztelettel ural. Köszönjük szépen, hogy megtisztelte a mai rendezvényünket. És külön köszöntöm a mai nap főszereplőjét, gyere ide mellém, Judit Daduska néni. Őt mindenki ismeri, ugye gyerekek? Igen. Mindenki szereti a mi kedves Dadus néninket. Az ő nagy napja van ma, hiszen az a kiállítás, amit megnyitott, most róla szól az ő érdeklődéséről, az ő munkásságáról. Egy pár szóval szeretnék beszélni Judit néniről, illetve a kiállításról. Ide tudtok egy picit rám figyelni? Igen. A szemembe tudtok nézni? Igen. Na akkor hadd nézzek mindenki szemébe. Először azt kérném tőletek, hogy Judit néninek énekeljük el a kis karácsony, nagy karácsony kezdetű dalt együtt, jó? Mindenkinek szépen zengjen a hangja, jó? Kis karácsony! Kedves nagy tiszteletű úr, kedves gyerekek, kollégák, és elsősorban kedves Judit. Nagy öröm van nekem itt lenni köztetek, büszkeség tölti el a szívemet, mert tudom, hogy minden óvodánkban dolgozó felnőtt nagyon-nagyon elhivatott, kiemelkedő emberi értékekkel rendelkező egyéniség. Kedvesek vagytok, türelmesek, melegszívűek, gyerekszeretők, kiváló óvodapedagógusok és kiváló Dajka néni. Hosszú már az én pályám, én még ilyen elhivatott óvodai csapattal nem nagyon dolgoztam, mint akik itt ülnek mellettem. Külön büszke vagyok arra, hogy akikkel együtt dolgozom, azoknak mindegyiknek van egy-egy művészeti terület, amivel kiemelkedően foglalkozik. Van néptánc, festés, zene, egészségmegőrző torna, dekorációkészítő, gasztronómiai érdeklődésű és média érdeklődésű óvónéni. Így vagyunk mi egy nagyon jó csapat. A mai kiállítónk, Judit Daduska néni, kiemelten foglalkozik a cukrászattal, nagyon szeret sütni és alkotni. Ilyenkor adventáján a mézes kalács illata lengi be az otthonokat, az intézményeket. Hozzátartozik a békés várakozáshoz, a szoros családi együttléthez, a szoros csoport együttléthez a mézes sütés. Judit néni ezt nem akármilyen szinten műveli. Munkái művészi szintűek, gyönyörűek és nagyon finomak. A díszítések kidolgozottsága kiváló kézügyességet mutat, kreativitásra utal. Fantasztikus dolgokat készít mézes kalácsból. Magam is meglepődtem, milyen sokféle alkotás kerül ki a konyhájából. Igen régen dolgozunk együtt, így tanulja és élvezője lehettem az ő fejlődésének. Hiszen mikor idejöttem, akkor még nem is
gondoltam, hogy ő ilyen tevékenységekben fog majd kibontakozni. Évről évre szebbnél szebb dolgokat láttam, amiket készít. Igen, emlékszem rá, Judit, amikor megtanultál művészi szinten díszíteni a cukormázzal, hogy mennyire boldog voltál, hogy ragyogott az arcod, amikor megdicsértük munkáidat, és mennyire örültünk mi óvónénk, amikor kaptunk egy-egy ilyen finomságot. Tudom, hogy ezt az alkotást te soha nem unod. Boldogan és élvezettel végzel. Nem tudsz úgy elfáradni, hogy ne alkossál otthon, ne dolgozzál ezen a téren is otthon. A kiállított munkáid megnéztem előre. Kiválóak, gyönyörűek, szemed gyönyörködtetőek, szívet melengető alkotások, amelyre nagyon büszke lehetsz és büszkén vállalhatod. Amikor ránéztem, az fogalmazódott meg bennem, hogy ezek szeretett sütemények. Hát, a kifinomultság, elegancia jellemzi a süteményeit Judit néninek, amely méltó dísze a karácsonynak, az ünnepnek. Szívből gratulálok, és azt mondhatom, hogy a kollégáid nevében mindnyájan szívből gratulálunk. Nagyon-nagyon örülünk neki, és nagyon köszönjük, hogy elhoztad ide, hiszen a karácsony az minden asszonynak, minden embernek sok munkával, sok készülődéssel teli. Nem csak kézzel készülődünk, hanem lélekkel is. Hallgatjuk Isten igéjét, odafigyelünk, várjuk az Jézus születését, a megváltónak a közeledését. Hát most, amikor megnéztem a kiállítási anyagodat, akkor szívemet teljesen átjárta ez az ünnepi hangulat, és a lelkemet is. Isten áldását kérem ezen munkádra, és egész életedre, a családodra, én is és az összes kollégád, és a gyerekek nevében is mondhatom. Köszönjük, hogy megnézhetjük, gyönyörködhetünk csodáidban, hiszen csodák ezek. És amivel szeretném elsősorban megköszönni, az Matos Maja Mézes Karács című verse. Cukor, címet, méz és dió, mézes kalácsba ez való. Megkeverem, megkavarom, egy nagy tálba összegyúrom. Jaj, a tálba alig maradt, mind a kezemre ragadt. Meglisztezem, újra gyúrom, jó vékonyra ki is nyújtom. Csillagcsengő meg szívforma, kis tepsibe sodorva. Nyomok bele dísznek meggyet, mandulát és diót egyet. Szép barnára sült a kalács, illatával megtelt a ház. Karácsonyi angyalcsapat szimatol az ablak alatt. Hát, remélem Judit néni is megerősít, hogy körülbelül így készül a mézes kalács, de majd megtapasztaljátok, hiszen a mi óvodánkban ez már hagyomány, hogy karácsony előtt mézes kalácsot sütünk együtt. De hogy hogyan is csináljuk, mit is csináljuk, meg mit gondol erről az egészről, megkérem Judit nénit, hogy jöjjön ide, és mondja el nektek. Én is köszöntelek titeket. Hát nekem is ugye vannak gyermekeim, és mint édesanyja úgy kezdtem el sütögetni, hogy nekik. Aztán ebből a szeretett sütögetésből otthon egy egész hobbi alakult ki, és így jött, hogy mézes kalácsot is sütök. 2010 óta próbálkozom a mézes kalács sütéssel, de hát azt mondom, hogy mostanra értem el arra a szintre, ahol most tartok. Már 14-ben is kisebb házi versenyeken megmérettettem magam, itt is a tizedik berkeken belül, ahol szép eredményeket értem el. Hát ez megmaradt csak hobbi szint, tehát nem mentünk tovább, ez megmaradt, és minden karácsonykor, főleg ilyen ünnepek előtt, előveszem, és nagy szeretettel sütögetem, mert ez a karácsonyhoz, mint ahogy Erzsike néni mondta, ez elmaradhatatlan, ez hozzátartozik. Maga az illat, maga a látvány, úgyhogy nem csak a pocakunkkal leszünk ilyenkor, hanem a szemünkkel is, és igen, a lelkünket is felkészítjük erre az ünnepre. Úgyhogy nálunk az adventok így telnek, hogy mézes kalács díszítgetünk, ajándékozunk, sütünk. Úgyhogy
Ennyit szerettem volna csak elmondani többet, nem? És majd itt, ha sütünk az óvodában, mint minden évben, most is segíteni fogok, készítek majd írókamázat, és együtt megtanuljuk, hogy hogy is lehet ezt elkészíteni. Rendben van? Igen. Köszönjük. Nagyon szépen köszönjük még egyszer, hogy gyerekek, megbeszéltük, hogy tudjátok, hogy ti külön megköszöntek majd csoportonként, amiért Judit is ilyen kedves volt, és gyönyörű, vízes kiállítási anyagot állított össze nekünk, finomságos mézes kalácsból. Majd, hogyha kimentek a folyosóra és a kiállítást megnézitek, még az illatát is nagyon fogjátok érezni, annyira finom illat lehet a folyosókkal. Kezdje akkor a Katica csoport. Álljatok fel, katicások! Énekeljük el Juditnének, hogy süssünk valamit, jó? Süssünk valamit, azt is megmondom, hogy mi. Sodorva tekerve, túróval bilelve, kereket és édes. Köszönöm. Köszönet virágát, és...
adott. A kiállítás ezennel megnyitó. Judit néni vár benneteket csoportonként a folyosóra. Nézzétek meg! Most egy rövidebb idejű kiállítás megnézésére, de sokáig csodáljátok majd az egészen a karácsony ünnepi, és még azt is elárulom nektek, hogy anyukátokkal, apukátokkal is megnézhetitek. Ha jönnek értetek a mamák, anyák, apák, akkor megfogjátok a kezüket, oda viszitek és megmutatjátok, hogy milyen ügyes a mi Daluska nénink, milyen gyönyörűséges mézes kalácsokat tud készíteni. Megígéritek? Igen! Vagy este, ha mentek, amikor ráérnek. Köszönöm szépen, gratulálok, és ezennel megnyitom a kiállítást.